Sziasztok! Ez a Lélekbatyú, a Lelki Fitness Klub videós podcastjének második adása. Az elmúlt adásban az önszeretettel foglalkoztunk, mégpedig megnéztük, hogy mi az a 8 fontos lépés ahhoz, hogy az önszeretet felé vezető úton elinduljunk. A mai adásban is szeretnék egy kicsit még az önszeretet témájával foglalkozni, mégpedig onnan megközelítve, hogy honnan tudod, hogy hiányzik belőled az önszeretet, honnan tudod azt, hogy nem megfelelően szereted saját magadat. Úgyhogy kezdjünk is hozzá a mai adáshoz. A mai adásban 5 fontos jelet fogok nektek elmondani, hogyha ezt észreveszitek saját magatokban, akkor biztosan kell foglalkoznatok az önszeretettel. Az első fontos jel, amiből tudhatod, hogy hiányzik belőled az önszeretet, az pedig az, hogy kritikus vagy magaddal szemben. Az önkritika arról szól, hogy negatívan értékeled saját magad. Amikor kritizálod magad, amikor negatív fényben látod saját magadat, és a kellemetlen eseményeket, a kellemetlen körülményeket, vagy bármit, hogyha mondasz valamit, ami rosszul érint, azokat a kompetenciád hiányának, vagy a tudásod hiányának tulajdonítod. Úgy érzed, hogy rossz vagy, úgy érzed, hogy nem tudsz megfelelően reagálni az emberekre, de nagyon sokszor saját magadra sem. Ha gyakran érzel így, vagy ha már az életedben legalább egyszer éreztél így, akkor tudod, hogy miről beszélek, és az a kérdésed is jogos lesz, hogy honnan ered ez a belső hang a fejünkbe, hogy egyáltalán hogy kerül ez oda. Nevezzük belső kritikusnak, nevezzük kis ördögnek, aki a vállunkon ül, mindig ott van velünk. Na most, hogyha figyel, ha leselkedik, ha a háttérben van, és folyamatosan duruzsolja neked a füledbe azokat a kritikus hangokat, amelyel igazából nem sikerül saját magadat jobban szeretned, akkor ő olyan mondatokat mond, és nagyon sokszor még a hang is azonosítható, amit te gyerekkorodban egészen biztosan hallottál, vagy a szüleidtől, vagy a szülői minőséget képviselő felnőttektől, tanároktól, nevelőktől, vagy bárki olyantól, akivel az életed során találkoztál. A belső kritikusod az ő hangjuk, amiket te teljesen a belsőddel tettél. Amit itt most fontos megjegyezni, hogy az önkritika közvetlenül hatással van az önbizalmadra. Az az ember, aki kritikus önmagával, aki ostorozza saját magát, egészen biztos nem lehet magabiztos, nem lehet önbizalommal teli. A második fontos jel, hogy hiányzik belőled az önszeretet, az az, hogy az embereknek tetszelegsz. Szeretnél nekik tetszeni, szeretnéd, ha pozitívan látnának, ha nem találnának benned hibát. Az önszeretet hiánya közvetlenül összefog azzal, hogy mások igényeit a sajátod elé helyezed. Talán valaki bűntudatot keltett benned annak idején, ahogy felnőttél, vagy mindig másoknak akartál ott lenni, és mindig az ő igényeit figyelted, csak a magadét nem. Bűntudatot érzel, vagy éreztél, amiért magadat választod, amiért olyan dolgokat tettél, amelyet valójában saját magadért tetted, ami érted voltak. Önzőnek érzed magad, amiért különböző helyzetekben magadat helyezed előtérbe másokkal szembe. És tudod, mire jöttem rá? Hogy nem tartozunk senkivel, semmivel, senkinek és semmivel. Még ha anyaként bűntudatot érzel, vagy a párod azt mondja, hogy nem lehet egy estéd önmagaddal, vagy mondjuk elmenni a barátaiddal. Szeretném, ha tudnád, hogy ez nem a te hibád. Mit tehetsz tehát azért, hogy az egyik legpusztítóbb érzés ne tegye tönkre az életedet? Most az első lépés, amit megtehetsz, hogy felismered, hogy törődsz magaddal, hogy fontos, hogy törődj magaddal, és hogy nem az emberek kedvében jársz ilyenkor, hanem önmagaddal törődsz. Az önmagaddal való törődés a születési jogod. És csak gondolj bele abba,
hogyha te nem törődnél önmagaddal, ha nem szeretnéd önmagadat, akkor hogy tudnál szeretetet, törődést, figyelmet, vagy bármi pozitivitást adni mások felé? A harmadik fontos jel annak, hogy hiányzik belőled az önszeretet, az nem más, mint az önbizalomhiány. Nagyon gyakran hallom azt a mondatot, hogy nincs elég önbizalmam. Igazából miből is lenne? Az önbizalom az egy változó érték az életünkben, vagy a személyiségünkben, vagy igazából bennünk, így is mondhatnám. Olyan cselekedetekből tevődik össze, amit megcsináltál, lehet, hogy eleinte nem tudtad, elkezdted, megcsináltad, és aztán rájöttél, hogy te ezt is tudod, meg ezt is tudod, meg a harmadikat, a negyediket, a sokadikat is tudod. És ez a sok pici tudás összeadódik, és egyre magabiztosabbá tesz. Ha bármilyen okból kételkedsz magadban, akkor nem, egészen biztos, hogy nem a legautentikusabb énedet mutatod. Valószínűleg, hogy nem adsz magadnak engedélyt arra, hogy belépj a valódi énedbe, a valódi erődbe, vagy a társadalom által tanított hamis hiedelmek vagy korlátok miatt dobozban tartod magad, és úgy érzed, hogy állandó megerősítésre van szükséged ahhoz, hogy higgy magadban. Ha külső dicséretet kapsz, akkor talán könnyebb elhinni azt, hogy tényleg jó az, amit csinálsz. De nem teszed ezt meg saját magad. Miért nem hiszed el, hogy nem önzőség az, hogyha megdicséred, vagy elismered azt a tudást, vagy azt a teljesítményt, ami mögötted áll. Amikor kételkedsz magadban, vagy nem tartod magadnak tett ígéreteidet, tudat alatt azt mondod saját magadnak, hogy nem lehet benned megbízni. Ami azt jelenti, hogy legközelebb, amikor egy fontos döntés előtt állsz, elkezdesz a legrosszabb forgatókönyvekre gondolni, és a végén kételkedni fogsz saját magadban. Gondolj bele, hogy mindazok az emberek, aki elől elrejtőzködsz, valójában nem is érdekli őket annyira, hogy mi van veled. Nem is törődnek veled annyit, nem is gondolnak rád annyit, mint amit te a fejedben elképzelsz, vagy mint ahogy te azt gondolod. Lehet, hogy mondanak rólad néhány rossz dolgot. Lehet, hogy mondanak valamit a hátad mögött, de ez tényleg számít? Ha 20 év múlva visszatekintesz erre az eseményre, vagy ezekre az emberekre, akik egyáltalán nem is biztos, hogy még az életedben lesznek, akkor számít az, hogy ők mit mondanak. Ne hagyd, hogy az önbizalomhiány szétzúzza az álmaidat, és adj magadnak engedélyt arra, hogy pontosan az legyél, aki vagy. Az egyetlen módja annak, hogy igazán szeresd magad, ha elfogadod, hogy néha nem fogod jól csinálni, hogy néha hibázni fogsz, és ez így van rendjén, hiszen emberek vagyunk. Csak az nem hibázik, aki nem tesz semmit. És ez az emberi létünknek a része. A hibázás is, az elfogadás is, és az önszeretet is. Az igazság az, hogy ha kételkedsz magadba, az nem vezet sehová, az egy zsákutca. Ha cselekszel, az út, amire rá kell lépned, ami önmagad felé vezet, az önszeretet felé vezet, és az önismereted egyre mélyebb rétegeibe vezet. A következő jele annak, hogy hiányzik belőled az önszeretet, hogy nem bízol magadban. Az önbizalommal, vagyis hát tulajdonképpen a hiányával szerintem mindenki küzd élete során egyszer, de valószínű, hogy nem csak egyszer, hanem sokszor. És egy dolgot biztosan mondhatok. Nem számít, hogy mi az oka, hogy nem bízol magadban. Fontos, hogy megtaláld a kiváltó okot, azt a trigger pontot, amely megnyomódik rajtad számtalanszor, és elkezdődik ez a nem bízom abban. Lehet-e? Arra a belső hangra nem mersz gondolni, ami ott van benned, aki lehalkul azért, mert az egód sokkal hangosabban mondja azt, hogy mi az, ami nem fog neked sikerülni. Lehet, hogy valamilyen bántalmazáson mentél keresztül, és nem tudtad megvédeni magad. Ezért azt a hitet súlykoltad saját magadba, hogy nem érdemled meg a saját bizalmadat sem. És egy másik lehetséges oka annak, amiért nem bízol magadban, az lehet, hogy egy társfüggő családban éltél gyerekként,
és amikor minden döntés, amit valaki meghozott ebben a családdal, hatással volt a család összes érintett tagjára, és ez annak a jele lehet, hogy ezek a kapcsolatok nem voltak egészségesek. A következő jel, hogy hiányzik az önszereted, az az, hogy összehasonlítod magadat másokkal. Legyünk őszinték, mindannyian csináltunk már ilyet, és valószínűleg még újra fogunk is. Ez is az emberi természetünk része, és ez is rendben van. Az egód feladata az, hogy életben tartson, és ehhez hozzátartozik az is, hogy felmérje a lehetséges veszélyre utaló jeleket, és biztonságban, védve tartson téged. Igen ám, de a trükkös dolog ebben az, hogy legtöbbször robotpilóta üzemmódban működünk, és más jelentést tulajdonítunk ennek az ősi túlélési ösztönnek. Hallhatjuk, hogy a belső kritikusunk valami ilyesmit mond, hogy nem vagy elég jó, soha nem fogsz sikereket elérni, ők sokkal jobbak tőled, sokkal jobbak nálad, te nem vagy szerethető. A lényeg, hogy minden alkalommal, amikor negatív hurokba kerülsz, kapd észbe, tehát hogy vedd észre magadat, és figyeld egy picit távolról. Lépj egy lépést hátrébb, és próbáld meg úgy megfigyelni saját magadat. Minél jobban fejleszted az önszereteted, gyakorlod az önreflexiót, amit annál könnyebb lesz ezt észrevenni, főleg a belső kritikus hangodat, és nem hagyhatod azt, hogy tönkretegye a kapcsolataidat, vagy tönkretegye az álmaidat. Onnan tudod, hogy az egód beszél hozzád, vagy az intuíciód, hogy megváltozik az érzeted. Ha gondolsz valamire, egy hangra, ami azt mondja, hogy menjél, indulj, csináljad, és közben egy belső nyugalmat érzel, akkor egész biztos, hogy az intuíciót szól hozzád, tehát nyugodtan bízhatsz benne, és kövesd a hangot. Ha pedig azt érzed, hogy a hang azt mondja, hogy nem fog sikerülni, hogy ezt nem lehet, mit fognak szólni mások, akkor egész biztos, hogy az egód beszél hozzád, és ami még fontos, hogy észrevedd, hogy közben valami negatív dolog, negatív érzet is megjelenik. Nyugtalan leszel, ingerlékeny leszel, félni fogsz, szorongani fogsz, tehát valami negatív dolog. A kettő között az átjárás egy nagyon vékony réteg, tehát nagyon-nagyon ismerned kell önmagadat, és a két hangot a fejedben ahhoz, hogy tudd azt, hogy mikor melyikre kell hallgatni, vagy melyikre nem kell hallgatni. Amikor másokhoz hasonlítod magad, valami nagyon rombolót teszel, és nem csak a bizonytalanságoddal, vagy a bizonytalanságodat veted ki másokra, hanem azt a hamis hitet is megerősíted, hogy nem vagy elég jó, és ez egyszerűen nem igaz. Szeretném, ha emlékeznél arra, hogy az értéked az egy eredendő dolog, veled született. Nincs az a sok pénz, vagy hírnév, vagy külső megerősítés, ami változtatna ezen. Már most is elég vagy, ezért ideje felismerned, hogy másokhoz nem szabad hasonlítgatni magadat, és ez egyszerűen időpocsékolás, és az időből van nekünk a legkevesebb. Mindketten tudjuk, hogy rajtad múlik, ezért vedd vissza a hatalmadat azzal, hogy felelősséget vállalsz a döntéseidért. És amikor most már ismered ezt az 5 leggyakoribb jelet annak, hogy hiányzik belőled az önszeretet, hogyan tudod ezt fejleszteni? Nagyon sok évenbe telt, mire rájöttem, hogy a sebezhetőségnek a kimutatása, az érzelmeinknek a felvállalása csak erősebbé tesz minket. Nem el kell rejteni azt, hogyha valamitől félsz. Nem kell elrejteni, hogyha valami, ami nem sikerül, dühössé tesz. Éld meg jól ezeket az érzelmeket. Szóval, ha küzdesz az érzelmeiddel való szembenézéssel, akkor, amikor legközelebb érzed ezeknek az érzelmeknek a hullámát, szeretném, hogyha azt tennéd, hogy legalább 10 percet szánsz rá naponta, vagy megfigyeled, jegyzetet készítesz, és aztán este előveszed ezeket az érzéseket. Keres otthon egy csendes helyet, és ahol egyedül tudsz lenni, ahol nem zavarnak meg egy pár percre,
ülj egyenes háttal, kényelmes helyzetbe, vagy hogyha úgy szeretnéd, akkor feküdj le egy sima felületre, csukd be a szemed, vegyél egy pár mély lélegzetet, és próbáld meg észrevenni, hogy mi történik a testedben. Milyen érzelmek a legmarkánsabbak. Ha bármelyik negatív érzelem a felszínre akar jönni, akkor ne próbálj meg menekülni. Ne próbálj meg menekülni előle. Hagyd, hogy átjárja a testedet, anélkül, hogy ellenállnál ennek. Lásd a negatív gondolataidat és érzéseidet annak, ami valójában múló, átmeneti vagy ismétlődő. Hagyd, hogy átjárják az elmédet, átjárják a testedet, függetlenül attól, hogy mennyire kellemetlennek érzed őket abban a pillanatban. Ha nehezedre esik elszakadni az érzelmeitől és távolabbról látni őket, kezd el címkézni őket minden egyes alkalommal, amikor felbukkannak. Amikor észreveszed, hogy egy gondolat vagy egy negatív érzelem áthalad a testeden, tegyél hozzá egy címkét az elmédbe, és mondd azt, hogy ez a gondolat, vagy ez egy gondolat, vagy egy negatív érzelem, ez csak egy érzelem, ez csak egy gondolat. Ne feledd, az érzelmeknek nagyon sok árnyalata van, sok gyakorlást igényel a felismerésük, de mindenképp megéri. Van egy kialakult helyzet, erre fog érkezni benned egy gondolat, egy érzés, és hogyha ez a kettő, akik így össze vannak tapadva, negatív irányú lesz, akkor egész biztosan a kialakult helyzetre a megoldás vagy a válaszod is egy negatív irányú lesz. Ide tudsz beavatkozni, ebbe a kettősségbe, a gondolatokba és az érzésekbe. Ezeket tudod fölülírni, ezeket tudod elengedni, vagy pozitív irányba változtatni. Nagyon köszönöm, hogy meghallgattad a mai adást. Ha tetszett, akkor kérlek kövess jövő héten is. Egy dolgot még szeretnék gyorsan elmondani. A Lelki Fitness Klubban most augusztus 5-éig jelentkezhetsz egy 14 napos ingyenes önszeretet kurzusra, ahol minden nap feladatokat fogsz kapni, és fejlesztheted az önszeretetet. Augusztus 5-ig tudsz jelentkezni a Facebookon megadott az a oldalon, a e-mail címed és a neved megadásával. Várlak ott is, és jövő héten az adásban is. Sziasztok!